Tehát esetleg már meg is fogalmazza így, nem sokkal azután, hogy befejeződik a beszélgetésünk, ezt a kiáltványát, mert ez úgy hangzik, mint egy segélykiáltás. De ne bagatelizáljuk. Én nem én ezt halál komolyan mondtam. Én ennél határozottabb, keményebb ember vagyok, én nem segítségért kiáltok, én cselekedni szeretnék, és cselekvésre buzdítok másokat. Nem vagyunk olyan bajban, elnézést kérek, a szocialista pártnak azért vannak értékes emberei, és vannak értékei. Nem kérek segítséget, kitől kérünk segítséget, magunknak kell megoldani. Én úgy értettem, hogy a kongresszusi küldöttekre gondolt, tehát nem külső segítségre gondoltam. Ön azt képzeli, hogy meg tudja szervezni azt, hogy legyen olyan jelölt, aki elfogadható egy többség számára, akár a Demokrata Fórum, akár a szabaddemokraták egy részének a számára, és a szocialisták többségének a számára. Van ilyen javaslat, vagy csak azt gondolja, hogy egy új felállásban erre van esély? Én azt gondolom, hogy van elfogadható jelölt, de nem lehet eljátszani mindig azt, hogy azt mondjuk, hogy mi a nem jó, és nem pedig azt mondjuk, hogy mi a jó. Érzel, nem azt akarom mondani, hogy adjanak javaslatokat, de előbb elmondtam, a politikai felelősség alapján mindegyik pártnak, aki az ország érdekét szolgálja, kötelessége egy asztalhoz ülni, de nem úgy, hogy üzenget egymásnak, és nem úgy, hogy külön hozza meg a döntését. Ha a Szabaddemokraták Szövetségének elnökének nyilatkozata ma is érvényes, hogy nem tartja kívánatosnak az előadott választásokat, akkor felnőtt ember komoly politikus módjára, úgy, mint egy olyan országból egyébként baj van, de Európa, ugye a világ összes országában baj van, leülnek egy asztalhoz. Egyébként pedig még egy gondolat. Gyurcsány Ferenc, azt gondolom, hogy az elmúlt hét fiaskói alapján belátja azt, hogy amit elhatározott és amiről beszélt a kongresszuson, az nem megy. És hogyha válaszúthoz érkezettnek látta az időt a miniszterelnökség tekintetében, akkor válaszúthoz érkezett a pártelnökség tekintetében is. Az, hogy nem álltak melléje, az, hogy miért került sor erre, hogy neki le kellett mondani, az, hogy kitől nem kapott meg milyen támogatást, azt most nem akarom vizsgálni, de azt akarom mondani, hogy kedvelem vagy tisztelem annyira, hogy a tönkretételéhez nem szeretnék asszisztálni. Zuckmann Tamásnak, szocialista képviselőnek, kongresszusi küldöttnek, választmányi tagnak, és csak így mindent felsoroljak, és egyébként pedig kormánybiztosnak, tehát még ebben a kormányban dolgozó embernek. Köszönöm szépen, hogy a rendelkezésünkre állt. Viszont hallásra.